If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? Szép jó napot kívánok, hölgyem! Maga az, aki elindult a Szép jó napot kívánok, hölgyem! Maga az, aki elindult a diákigazgató választáson, hogy megteremtse a falus életet a Besiben? Já, sok dolgom van nekem. Gyere, inkább segíts kapálni! Hát, legyen! Már kedv van? Hát akkor igen. És mindenki támogatja önt az osztályból? Jaja, mi egy csorda vagyunk. Mindig összetartunk, csak hát az egyik bornyó az lesérült, mert elütötte egy autó. Igen, szerintem ugye. Olyan már pedig nem lesz, hogy én nem leszek ott. Társan lőjük itt a dajcsizai szalbaszálakat a faluhatárba. Jó napot, öregapám! Csűtes! Mennyibe megy most ez a tud? Szavazat lesz Rebire. 2 kér. Mi van ebből, öregapám? Fű, édesfiam! Jó, a fűdi fű! Gabi, soha ne add fel! Isten, te vagy az? Ki más lennék többfej? Gabi, kelj fel gyorsan, és szavazz Rebire! Nem az a szöveg jött hülye. Gabi, kelj fel gyorsan, és szavazz Rebire! Okay, party people in the house.